Gangel Ferenc vagyok, én Pestre amiatt költöztem fel, hogy elvégezzem az esti sulit, és amiatt vagyok még itt most is. De egyelőre most van egy célom, hogy építek egy lakóautót, és azzal megyek majd körbe és zenélek igazából mindenhol a világon. Remélem, hogy minél több jó idő lesz, és minél több embernek zenélhetek. Nekem ezzel nagy félelmeim voltak. Egy gyerekként, amikor először hallottam az utcazenéről, talán 8 éves lehettem. Egy vendégség volt nálunk, és az egyik kisrác mondta, mert én harmonikáztam, hogy létezik, mert ők egy nagyobb városból jöttek, hogy létezik az, hogy kiteszed a tokot, és te játszol a népnek, és dobálnak coinokat, és én ezt nem is nagyon hittem el, meg volt egy ilyen izgatottság bennem, de egy félelem is, hogy mondom, ez egyáltalán létezik, ez hogy működik, és ott hallottam legelőször az utcazenéről. Pont ugyanígy találkoztam Hentmannel, hogy a Korvin sétányon volt egy zenész srác. Elkezdtem nézelődni az interneten, és valahogy megtaláltuk a haverokkal a nevét a hangszernek. Úgyhogy fél év gyűjtögetés után megvettem az első hangszerem, újonnan. Egyből is kezdtem tanulni YouTube-ról mindenhonnan, hogy én is tudjak rajta játszani. Idén nyáron elutaztam, körbe stoppoltam Európát, és így kezdődött nekem ez az utazás, ami most ezzel a gyűjtéssel a célom, hogy ez így minden összejött, és azért hálás is vagyok. A mosolyok, amiket kapok, míg utcazenélek, az mindennél többet ér, a családok, a gyerekektől oda jönnek is. Nekem ez hát szívmelengető, és szerintem nekik is, mert volt, hogy oda jött valaki és mondta, hogy úgy feldobtam a napját, annyira jó volt hallgatni, leültek mellé, relaxáltak a Dunaparton a napsütésben. Egy szinten ez egy gyerekkori félelemből, izgatottságból alakult át egy ilyen álomszerű dologgá, mert én nagyon féltem ettől. A legelső alkalom, amikor emberek között én ezt csináltam, én Kőbányán laktam még akkor. Egy parkba kimentem, de hogy az nekem mekkora, az a komfortzónámból, az teljes értékben egy nagyon nagy kilépés volt. Emlékszem, direkt kerestem egy olyan helyet, ahol nincs senki, de volt a közelben egy pár, és elkezdtem játszani. És meghallották, és nyilván tetszett nekik, de én meg féltem, hogy mi lesz a reakció, és nagyon para volt, pedig egy ember hallott az egészet. Azután Kispesten mentem ki a piacra, csak úgy, hogy megpróbáljam, hogy lehet ennél többet, és ott volt 2 ember, ott már adott azt hiszem 2-500-as, és mondom, ja, ez tényleg, ez van. És amikor legelőször belvárosba jöttem, az a Dunaparton volt a Korzón. Akkor is, de amiután belelendülsz a zenébe és elfelejtesz mindent, azután már nincs meg ez a félelem, elengedsz mindent, de így remektem az első belvárosi utcazeném alatt, és nagyon pozitív visszajelzések jöttek, megkeresések az első alkalommal, hogy én játszok rendezvényeken, ilyesmi. A második, az pont itt volt itt voltak még padok annó, novemberben.
azt hiszem, vagy itt, vagy ott volt egy pad, itt kezdtem el játszani, és az egész utca teli volt turistákkal, és valami olyan szintű összeget bedobáltak nekem 2 óra alatt, hogy én otthon ezt megszámoltam, és nem hittem el. Nekem volt is egy kérdés bennem, hogy lesz nekem elég pénzem a lakóautós dologhoz, és így ez, nem tudom, jött így magától, hogy akkor nekem most ez lesz a projektom, amivel így megszerzem, és én ezt meg akarom mutatni az embereknek, és csináltam is egy táblát. Amit láthatnak, amikor zenélek, hogy nekem ez a célom és ez a tervem. És nagyon köszönök minden egyes támogatást. Emellett én dolgozok is, melózok, részmunkaidőben meg a suli. Úgyhogy igazából amint van egy kis szabadidőm, itt a jó idő, akkor én kim vagyok. Mert szerintem ez nagyon pozitív, nagyon sok ember szerintem máshogy fogja fel, vagy nem úgy tudja értékelni. De én pont azoknak az embereknek játszok, akik ezt tudják. Velük szeretném megosztani ezt az utcazenét is, azt, aki be tudja fogadni. Ez volt a második helyszín, és ez egy nagyon számomra legalábbis maradandó dolog volt, hogy körbeálltak először, és mondom, ez a második alkalom, hogy itt vagyok. Az nagyon durva volt, és azt hiszem ott ment el teljesen ez a félelem, mert sokáig bennem volt. Minden alkalommal, hogy kijövök újra, eljátszhatom én ugyanazt is, mert az emberek nem fogják tudni. Viszont nekem az egy fejlődés, hogy én otthon megtanulok valamit, de ez tényleg én egy performance keretei belül ezt meg tudom osztani, és lehet, hogy az emberek nem tudják ezt, de nekem, én ebbe tudok így fejlődni, így az egész utca zene által. A Deák az egy megszokott spotom. Alapjáraton, hogyha jó az idő, 1-2 órát szoktam lenni. Hát a közteresekkel mindig vannak jó sztorik. Aztán vagy a Nőfodnál, vagy egyel arrébb ültem, és játszottam, és jöttek a sarkon, befordultak. Mielőtt szépen megkértek volna, hogy hagyjam el a helyszínt, mert hogy ez nem lehetséges, hogy itt zenéljek. Először körbe kérdezték, hogy még nem is láttam ilyen hangszert, ez mi, ez honnan jön, ez mi a története neked, honnan van ilyen? Végül kipróbálták a hangszerem, és utána tessékeltek el, hogy hát ez valahol máshol. Van, amikor futás a vége, van, amikor beszélgetés, van, amikor meg feljelentése fenyegetőznek, ez változó. Igazából még a Hentenes közösségnek szeretnék nagy köszönetet mondani, hogy támogattak. Konkrétan az első alkalommal úgy, hogy még Hentenem se volt, még be se jelentkeztem, csak oda beállítottam a Margit szigetre, és befogadóan tök nyíltan és kedvesen álltak hozzám, úgyhogy tényleg nem volt hangszerű. Amikor már meglett a hangszerem, akkor egyszer kimentünk a Margit szigetre közösen játszani, egyszer télen mentünk el, valakinek volt egy albérlet, amit nem használt, úgyhogy üres volt, úgyhogy még télen is tudtunk a hidegben együtt játszani.
Én ahogy egy kávézóban dolgozok, hogy tudom csinálni azt is mellette a sulit, valahogy próbáltam beosztani az idővel ezzel kapcsolatban. A legelső alkalommal a belvárosban legalábbis ott a Petőfi szobornál ültem le, és hát egy jó nagy félelemmel tényleg. Viszont amint tényleg belemerülök, és konkrétan egyé válok, elfelejtek mindent azzal, hogy elkezdek játszani. Lehet, hogy van egy alapdallam, de én azt a fejemben csak arra gondolok, hogy én azt hogy fogom tudni megcsinálni máshogy, ahogy még nem játszottam, és ezért is lesz egyedi minden alkalommal szerintem, hogy kijövök, mert mindig egy más gondolat alapján építem fel az egészet, épp ahogy érzem magam, és épp abból az állapotból, ahogy kijöttem, abból nézem meg, hogy fogom tudni kihozni a legtöbbet, és ez konkrétan olyan kicsit, mint egy meditáció, hogy nincs más dolog a fejedben, csak az egy, amit csinálsz, és az maga a zene, és maga ennek a zenének az élménye, és hogyha ezt a zene élményét én meg tudom osztani azokkal az emberekkel, akik körülöttem állnak, és vagy leülnek mellém, és látom, hogy besukja a szemét, és emiatt nagyon sokat segít így csak abba a negatív dolgokban, amiben néha bele teszi magát az ember, hogy kicsit mögé lásson és felejts el azt a sok problémát, amit alapjáraton magának gyárt az ember, és ezzel meg egy kicsit így lecsendesedik az egész. Én a nyári utazásomból, amint visszajöttem, volt egy egész, nem tudom, elég negatív korszakom, ahol nem tudtam, hogy most mégis mi legyen, mégis hogyan fogjam fel pozitívan, hogy most egy helybe kell maradjak, suliba visszamenni. Valahogy ki kellett találjam, hogy ebből mégis hogy fog kijönni jól. 9 emberrel lakok most éppen. Mondom, otthon én nem fogok tudni játszani, mert zavarom őket, mert még nem ismertem a csapatot. A múzeumhoz mentem ki ilyen 9 órakor, október vagy valami ilyesmi, amikor visszakaptam a hangszerem, és elkezdtem játszani, de csak magamnak tényleg, mert nem tudtam máshol játszani, a múzeumnál. És jött egy család gyerekkel, és ők megálltak, hallgatták, és megköszönték nekem, hogy én játszottam, hogy ez nekik is mennyire jól esett, és onnantól jött vissza nekem ez az egész zene. És ezzel az egésszel, hogy én kiállítottam magam elé ezt a célt, hogy a jövő nyáron megint szeretnék egy olyan dolgot csinálni, ami nekem pozitív, ez maga az utazás, amit idén nyáron tapasztaltam meg, hogy azt a rengeteg új embert megismerni, aki tényleg ugyanaz az érdeklődéssel és ugyanolyan nyitottsággal áll a világhoz, mint mondjuk én. Kiállítottam, hogy ezt szeretném újra, viszont nem volt tervem, hogy mégis ezt hogy fogom megvalósítani, de jött ez a zene, jött ez a dolog. Valahogy összekapcsolódott a kettő. Azt tudom mondani, hogy amíg még nem volt semmi, amíg még azt sem tudtam, hogy össze fog kapcsolódni, csak megvolt az utazással a célom. Tudtam és hittem igazából abba, hogy ez valahogy nekem meg fog valósulni. A zene segített nekem. És a hit, hogy ezt úgy elhittem, hogy még nem volt konkrét ötletem arra, hogy én ezt hogy fogom megvalósítani. Hogyha te kitűzöl, hogyha van egy vágyad, hogyha kitűzöl egy célt, azt egy konkrét időpontot, és azért te mindent megteszel, mert éged belül az a vágy, hogy az neked újra kelleni fog. Mert az a nyár, az nekem egy olyan dolog volt, hogy én ott megtaláltam azt a környezetet, ahol én teljes mértékben saját magamat tudom élni.
megvolt a terv, amint így összeállt ez a dolog, igazából már csak a megvalósítás van hátra. Hát hit, nagyon sok hit kell hozzá, és bármit elérhet az ember. Szóval az első dal, amikor a Corvin sétányon találkozta a hangszerrel, a srácot játszott rajta, az a Kiskece lányom volt, és most ezt eljátszom majd. Abi.